Üdvözlök mindenkit ismét egy GTA 4-es verzióban. Igen, a köszönet videómban 6-7 feliratkozóban már megvolt, de ez most egy hosszabb rész lesz, és hát igen, várjátok, egy kicsit rakoncátlankodik a kamera. Na itt vagyok, csak kicsit rakoncátlankodik ez a kamera. Na, menjünk! Kalandok, menjél már! Ez hülye. Ugorj! Menjünk innen. Hát is! Basszus! Ne! Ne! Ne jöjjenek rendőrök, please! Azzal, hogy... Na, menjél már! Én elsőleg szoktam lopni kocsikat. Oké, üssél le, nyugodtan, de meghalsz, tudod. Gyere ide. BMW a legjobb kocsi meg Comet. Figyelj, jön! Na, menjünk. Amiben rendeztem ebbe a játékba... Júj, nem van, júj. Na, menj se vissza. Le akarok menni trükközni. Oda megyünk. Ott ül egy bácsi. Yeah! Jupi! Nem tudom. Egyszerűen ez a GTA 4 tök jó. Egyébként semmi baja nincs. Semmi baja nincs. Tök jól megy. Jól fut a gépen, és nem a gépen, hanem a Xboxon. Én még sohasem láttam ebbe a játékba a hibát, de remélem, hogy nem is fogok. Drift. Játszunk Cobra 11, de hogy is. Hüskedtem. És igazából a törések a legjobbak. Meg az autó. Figyeljetek, figyeljetek. A franc! Hát... Júj, várjatok! Mindjárt mutatok nektek egy nagyon jó laggot. Ezt már meg akartam mutatni. Csak meg kéne keresni az autópályát. Istenem. Vágok a videóban, és most megvágom a videót, úgyhogy, és csak annyit fogtok látni, hogy már ott emrek, amit termek, és láttok, hogy én mit akarok mutatni. Na, itt vagyok. Mindjárt itt vagyunk a termet helynél. Ide már Comettel jöttem, most hívtam le egy Cometet, mert az a szegény BMW lefulladt, és hát beleestem a szakadékba, de nem baj, itt vagyunk mindjárt. Oh, azt láthatok, azt a headshotot. Ki kell menni. Köszi. Jó van. Itt vagyunk, ott már imádok. Itt vagyunk. És így. Kicsit nehézkés felvenni. Jó, remélem nincsenek itt emberek. És akkor kezdett, hát... Picit bugos, és imádom. Na igen! Ez a legjobb az egészbe. Tudod, még mind a Comet az mindent kibír, halljátok. Comet az mindent kibír. No, nem mindig. Csináltam már olyat is, hogy totál károsra. Figyeljetek. What the fuck? Hát ez... Na, kussoljál el. Jön megyek. Ez de jön.
Itt jön meg velem. Ilyen verekedős mutatóban a GTA-ba. Na jó, szerintem már elég totál károsra raktam a kocsit. Várjátok egy kicsit. Volt olyan is, hogy elszálltam a szarba. Egyébként. Figyelj. Na mindegy. Ennyit akartam megmutatni, és hát menjünk tovább. Csak valahogy le kell cserélni ezt az autót, mert nem biztonságos ezzel furikázni itt össze-vissza. Mondtam. Eléggé fura, hogy magától vált irányt. Az kell nekem az autó. Vagy mégsem kell? Ez a moci kell. Gyere! Jó! Motorozzunk! Jó! De jó. Ebből lehet, hogy lesz egy sorozat, de nem így elhiszem. De majd meglátom. Ha nektek nagyon tetszik, meg megtekintések sok lesz, meg a like, akkor lehet, hogy folytatom. De ez a ti döntésetek, lehet, hogy magamtól is fogok csak úgy csinálni vidit. Én azt szoktam, hogy ide beállok, és így csak itt trollkodok. Így majdnem figyelsz, hogy felrobbantom. Futi! Jönnek a rendőrök. Jó, egyes körözés, miért beszélek. Bocsi az ordibálásért, csak most nagyon fel vagyok pörögve! Mondtam. Igen, meg szoktam. Ugratás. Ez elég fos ugratás volt. Tudtam, hogy le fogok esni. Figyelj, oda. Szállj vissza! Nekem dolgok. Kicsit ülgözöm. De hogy is. Szoktam egyébként trollkodni is. Megpróbálom kilökni a kerekét. Szállj meg! Hűha! LOL! Juhu! Beindult! Futi! Az ugratás volt, gyerekek. Headshot. Na jó, lehet, hogy mindjárt meghalok, úgyhogy meghalok. Ajjaj, de nem lehet bemenni. Bemegyek oda. Bemegyek. Elég jó volt szemben. Bocsi! Ja, figyelj, ez is a taxis. Itt van a taxisokat, ezért lövögettem őket. Látod? Ne! Tudom, hogy meghalok! Na mindegy. Kezdjük újra. Itt vagyok. Gazsi! Na, szóval rakok magamnak egy rendőrautót. Nem!
Elhívok egy LCPD-t, vagyis nem tudom, egy ilyen gazsit. Én nem is tudtam, hogy ez egy rendőrautó, aztán megnyomtam, ilyen, ahol szirénázik, és elkezdett szirénázni! Közben nem is tudtam, hogy ez ilyen szirénázós. Nézd. Magán. Villogó rendőrautó átment a piros lámpán, úgyhogy ez nem törvényes, hanem... Igen, ez nem törvénytelen, hanem... Jó. Na mindegy. Hát, köszönöm szépen ezt a figyelmet nektek. Minden esetre, ha tetszett a videó, egy lájkot megér, ha nem, akkor egy dislike-ot. És hát, váglak titeket a következő csatornámba, következő videómba. Sziasztok!